Sziasztok! Jártatok már úgy, hogy álltatok a konyhátokban és arra gondoltatok, hogy úristen, te megennénk most már egy igazán jó desszertet, és nincs otthon semmi. És amikor így szenvedsz, akkor arra tudsz csak gondolni, hogy te, hát végül is liszten van, ugye? Van itthon cukor, van itthon tej, van itthon alma, és nekem személy szerint még egy kis piros gyümölcs is akad itthon a fagyasztóba, némi alkohol társaságában. Úgyhogy ma megpróbálunk egy nagyon-nagyon finom császármorzsát készíteni, és úgy megflambírozni az egészet, hogy ne is gyújtsuk fel a konyhát. Ez a Good Meal Hunting mostani adása, tartsatok velünk, és ne felejtsétek, egy feliratkozással vagy a like gomb megnyomásával tudjátok támogatni a legjobban a csatornákat, hogy ilyen műsorokat tudjunk még forgatni, mint ez. Köszönjük szépen! Mivel a császármorzsa almaszosszal az igazi, így először 2 fóliázott szép piros almát teszünk a 180 fokos sütőben 40 percre, majd nekilátunk a tészta alapját elkészíteni. 6 tojást egy keverőtálba helyezünk, és egy habverő segítségével felverjük, és adunk hozzá 3 teáskanál barna cukrot, 4 deci tejet és egy csipet sót, és 2-szer fél bögre lisztet, a cél egy sűrű palacsinta tészta állag lesz. Ezt a császármorzsa receptet egyébként egyenesen Ausztriából hoztam el nektek. Tudjátok, az a szép ország, ahol a kenguruk is élnek. Az étel neve pedig osztrákul sokkal szebben hangzik. Kaiserschmarrn! Hát nem wunderschön? Na gyerekek, bárcsak éreznétek azokat az illatokat, amit én rendesen a gyerekkorom jut eszembe, amikor tábortűzben a parázson sütöttünk almát, mert ez most valami egészen hasonló élmény. 2 fonnyat sült alma láttán nyilván nem az jut eszetekbe, hogy úristen, ennek biztos brutálisan jó íze van. Pedig az igazság az, hogy hiába sült zöldség és gyümölcs sokkal koncentráltabban adja ki az ízét, mert útközben a víz gőzformájában távozik belőle, és csak az íz marad. Szóval a kevesebb alma egyenlő több alma, érted? A feldarabolt almákat egy kutterbe tesszünk, adunk hozzá egy evőkanál citromlevet, fahéjat, barna cukrot és egy pár kanál vizet, majd összepörgetjük, amíg szép püré állaga nem lesz. Itt nyugodtan használhatsz almalevet, azonban én maradva az adás tematikájánál csak vizet használtam, mert az volt itthon. Ha kész a szósz és szexi megkevertük, felteszünk egy serpenyőt melegedni, és kb. 3 centi vastagon öntünk bele a masszából. Ha az alja megsült ilyen bénán, vagy sokkal szemben is megfordíthatod egy másik serpenyő segítségével, hogy aztán barna cukrot szórj rá és vajat, és elkezdhetjük darabokra törni fakanállal. Ha ezzel meg vagyunk, flambírozni fogunk, és előre szólok, ez veszélyes. Mert minél melegebb az étel és erősebb az alkohol, annál nagyobb a láng. Érdemes várni pár másodpercet, mielőtt gyújtogatni kezd az ember. Én a kedvenc fekete rumomat fogom használni, aki a szereplést csak neve és arca eltakarásával vállalta. Sweet honey, let's take it real soon. Végezetül minden összeállt a tálaláshoz, itt semmi sem állhat az utunkba, hogy a forró desszertre jeges gyümölcsöket tegyünk, és befaljuk az egészet. Végezetül pedig annyit szeretnék még elmondani, hogy schönen Geburtstag, tschüss liebe Oma, ami ausztrálul annyit jelent, hogy élvezd az ételt szeretettel. Szóval elkészült ez a szuper császármorzsa. Reméljük, hogy kedvet csináltunk neked is, hogy elkészítsd ezt a receptet, és hogyha így van, légy szíves, küldj nekünk egy képet, vagy meséld el a tapasztalataidat a receptünkkel kapcsolatban. Ha tetszett a videó, akkor pedig ne felejts el feliratkozni. Sziasztok!